Áprili Lajos tavaszon házsongárdi temetőben. Apácai Csere Jánosné Anetta van der Maart emlékének. A tavasz jött parttalan időben, és megállt a házsongárdi temetőben. Én tört kövön és porladó kereszten Anetta van der Maart nevét kerestem. Tudtam, itt ringatja réges-rég az álom, de tudtam, hogy elmúlt nevét már nem találom. De a vasárnap délutáni csendben nagyon dalolt e név zenéje bennem, s amíg dalolt, a századokba néztem, s a volt professzor szellemét idéztem, akinek egyszer meleg lett a vére, Anetta van der Maart meleg nevére. Ha jött a harcok lázadó sötétje, fénnyel dalolt a név, hogy féltve védje, s dallamot karral kísérve halkan, napsugaras nyugat dalolt a dalban. Hol a sötétjék tengerárja ellen, ragyogó gátat épített ez ellen. Anetta van der Maart nevét susogta, mikor a béke bús szemét lefog. S mikor a hálátlan világ temette, Anetta bújó jajongott felette. Míg dörgő fensége bugott le rája a kálvinista templom orgonája. Aztán a dal vízhangját vesztve, félve, belenémult a hervadásba térbe. Gyámoltalan nő, szól a régi fáma, az urát keresve, sírba ment utána. A fényben, fenn a házsongárdi csendben, tovább dalolt a név zenéje bennem, s nagyon szeretném, hogyha volna könnyen, egyetlen könny, hogy ezt a dallamot Anetta van der Maartnak